ez a Lőveinek egyik fénypontja. Ismét megrendezésre került a Bagolyvár felolvasóestje a hagyományos helyszínünkön, a Szabad kikötőben. Az esemény végeztével feltettünk néhány kérdést a megjelenteknek. Miért ajánlana a diákoknak, hogy publikálják az alkotásaikat a Bagolyvárban? Hát egyrészt azt gondolom, hogy ez egy nagy lépés, amikor valaki így a saját verseivel, novelláival így a közönség elé tud vagy mer állni. Másrészt szerintem egy ilyen felolvasó este mindig nagyon jó visszajelzéseket kap, akit kimer állni a saját szövegével, szóval szerintem ez egy izgalmas kaland. Másrészt akár ilyen szakmai kérdésekben is választ kaphat a nézőktől, kollégáktól. Ez a kezdeményezés, mint Bagolyvár, egyáltalán ne halljon ki, mert szerintem ez egy rettenetesen jó lap, és én nagyon szeretek a szerkesztőségében dolgozni, illetve a felolvasóesnek a hangulatán felolvasni a versedet, az a legnagyobb büszkeség szerintem a világon. Mindenképpen csináljátok, ha szeretnétek írni, vagy írással foglalkozni, vagy csak úgy érzitek, hogy ezt a hobbiként is üznétek, küldjétek és kérdezzetek embereket, kérdezzetek kritikáért, építélő kritikáért, hogyha jobbak akartok lenni, és innen teljesen könnyen megkaphatjátok hozzáértő emberektől is, tehetséges diáktársaktól is. Szóval mindenképp megéri beküldeni, semmi rossz nem származik belőle. Tehát, hogyha beküldöd, és azt látod, hogy az emberek szeretik, akkor ez egy tök nagy ilyen confidence boost, hogy azt érzed, hogy akkor ezt így megéri csinálni, és megéri verseket, meg novellákat írni. Úgyhogy ha nem is vagy biztos magadban, szerintem megéri beküldeni. Én azért szoktam ajánlani, hogy publikálják emberek műveiket a Bagolyvárban, mert szerintem nagyon sokan nem is tudják, hogy mennyire jó az, amit csinálnak. Az írás, ez egy nagyon szép dolog, én is jó magam is jó sok szöveget írtam, meg zenébe is, akár prózába is, és tényleg arra tudok bíztatni mindenkit, hogy merjen írni, csináljátok, itt van lehetőség, és ez tényleg egy lépcső harmadik foka, amit egy lépésből átlépsz. Ön szerint hogyan hatnak az ehhez hasonló események a lővei közösségére? Én ezt nagyon fontosnak tartom. Most, ha itt körülnézünk ma este is, nyugdíjas kollégák, szülők, barátok, más iskolákból diákok, és úgy láttam, hogy a Lőveiből is nagyon sokan itt voltak a diákok, szóval szerintem ennek nagyon erős közösségformáló szerepe van, én ezt nagyon fontosnak gondolom. Hatalmasat dob, tehát hogy ez a Lőveinek egyik fénypontja. Szerintem azért, aki teljesen bezárkózik és tojik a versekre, a zenére, meg az efélékre, az nem éli teljesen az életet, és az, hogy ez van így a Lőveiben, ilyen színvonalon, ilyen szervezettséggel, az... Szerintem nagyon közösségépítő, mert egy olyan társaságot hoz, amiben lényegében nem minden ember lehet. Tehát, hogy lehet, hogy van olyan, aki titokban beküldi a versét, és akkor meghallgatja, hogy olvassák fel, mert azért mégse szeretne ebből kimaradni, vagy ő maga felolvassa, az nagyon jó lenne, hogyha ennek is lennének, és a barátaim meglátják, hogy milyen tehetséges, és akkor még jobban, és még többen fognak ebbe az egészbe jönni, ami meg még jobb lesz ezáltal, és igen. Szerintem nagyon jól építik, így a tagozatok közötti kapcsolatok is megerősödhetnek, mert nem csak egyes tagozatokról vannak itt diákok, hanem más tagozatokról is ma este, meg hát egyébként is, ha jól tudom, akkor C-sek és F-esek például együtt szerkesztik ezt az újságot, és ez tök jó. Örülök. Szerintem nagyon jó az, amikor az iskolán kívül is tudunk találkozni, és hasznos dolgokkal tölteni az időt, úgyhogy mindenképp ez egy pozitív dolog. Miért küldted be az alkotásaidat a Bagolyvárba? Többek között az egyik nagyon fontos szempont az volt, hogy több diák között is megjelenítsem én, és ezáltal ők is úgymond tudnak kritizálni, de nem feltétlenül a kritika a lényeg, hanem a vélemény, meg a különböző nézőpontok. Mert ha az ember csak magának ír verseket, csak ő látja, hogy mégis milyen az, vagy esetleg csak a szűkebb családi kör, és nagyon kíváncsi voltam, hogy más évfolyamra járó, illetve mondjuk más korosztályba tartozó emberek hogy látják az én verseimet, és nagyon kíváncsi voltam. Ez lehet pozitív vagy negatív, az nem számít, csupán a visszaigazolás, illetve ez később az én saját versírásomban is nagyon sokat tud segíteni, és szerintem másoknak is nagyon érdekes lehet más fejbe belelátni. Nagyon régóta írok verseket, és hát nem tudom, én annyira sose találtam őket jónak, de arra gondoltam, hogy hogyha megmutatom másnak, akkor talán
ők jobban meg tudják ítélni, hogy milyen, és csak egész egyszerűen kíváncsi voltam, hogy meg tudok-e így szólítani más embereket. Mindig jó, hogyha az embernek megjelenik az írása, meg ha részt vehet egy ilyen eseményen, szóval ezért is. Hát én még az előző számokba küldtem be verset, én tavaly ballagtam a Lőveiből, és mindenképp egy olyan lehetőséget adott nekem is, meg szerintem sok embernek ez a Bagolyvár, hogy hát az otthoni írásokat, amiket nem feltétlen mutatna meg sok embernek, ezt ki tudjuk élni valahol, és meg tudjuk mutatni, és egy jó visszajelzést és kritikát tudunk kapni a műveinkre, és mindenképp egy egyszerű művészeti lehetőség, ami szerintem mindenkiben benne van. Ezért megéri küldeni, és nekem is ez volt. Segített megtalálni önmagam és fejlődni az írásban. Én még eddig sajnos nem küldtem be művemet a Bagolyvárba, viszont ma volt szerencsém felolvasni a Tabi Ágostonnak a Babics átiratát. Ez egy nagyon jó élmény volt a számomra, és meg tudom érteni, hogy a diákok miért szeretik ezt tényleg. Van szerintem a középiskolák közül kevésben van olyan lehetőség, hogy tényleg egy színpadon felállnak a diákok és elmondják a saját írományaikat, vagy felolvassák az írományaikat, és ez egy tényleg ez egy tisztelendő dolog, hogy ez ott van. Szerinted mi a fontosabb, hogy mindenkinek lehetőséget adjunk, hogy megmutassa magát és az alkotásait alapban, vagy hogy csak színvonalas műveket mutassunk be? Szerintem, és most nagyon közhelyes leszek, de hogyha már irodalom, akkor legyen Horácius, itt az arany középutat tudnám megemlíteni, mert azért a színvonal az abszolút fontos, minden irodalmi újságnál ezt nem tudjuk elvetni, de nagyon fontos az is, hogy mindenkinek az identitása a lehető legnagyobb mélységben megmutatkozzon, csak ez nem menjen a színvonal rovására szerintem semmilyen minőségben. Nekem is volt olyan vers, amit beküldtem Bagolyvárba, és visszaküldték átgondolásra, és egy teljesen jogos alappal, és teljesen jogos kritikával, amiben valóban benne volt a személyiségem, de a színvonalat nem az, hogy nem érte el, de nem feltétlenül abba az irányba vinné, vagy olyan formátumba hozná azt, hogy kell. Szerintem ez a szerkesztőségnek a feladata, hogy elbírálja az egyes alkotásoknak a publikálhatóságát. Szerintem jó az, hogyha a szerkesztőség visszajelez ezekre a versekre, mert lehet, hogy egy-egy korrektúra kör után egy második változat esetleg jobban sikerült. Ön szerint mi a feladata egy ilyen diákújságnak, mint a Bagolyvár? Mi a fő feladata? Hát szerintem feladata az, hogy valamilyen módon megtalálja a tehetségeket, és hát lehetőséget adjon arra, hogy aki eddig csak önmagának alkotott, vagy csak az ismerőseinek, akkor ezt így sokaknak bemutathassa. És mondom, szerintem ez egy fontos dolog, hogy visszajelzéseket lehet így kapni. Most a Bagolyvárat, azt én találtam ki, és eredetileg egy nagyon személyes okból kezdtem el csinálni, mert barátokat akartam szerezni, és meg akartam ismerni ezt a közönséget, meg a közösséget, és azt látom, hogy az lett belőle, hogy egy egységgé kovácsolta a Lőveit, de mégis a Bagolyvár az egy olyan dolog, ami szerintem nagyon épít a különböző személyiségekre, és hogy mindenki megmutatja, hogy ő önmaga mit képvisel. És az a jó a Bagolyvárban szerintem, hogy soha nem mondjuk el, hogy ki melyik tagozatról, melyik osztályból jött, hanem tényleg az számít, hogy egy ember az mit képvisel, és mégis, hogy így tudunk így jól közösségként és egységként együttműködni. Mit tanácsolnátok a Bagolyvár jelenlegi szerkesztőségének? Na, azt tanácsolom nekik, hogy legyenek egymásnak nagyon jó barátai, és mert akkor így fognak tudni egy nagyon jó következő lapszámot, meg következő felolvasó estet csinálni. Hogyha bíznak egymásba, és jó barátai egymásnak, és egymás között is egy jó közösséget és csapatot építenek ki. Én azt tanácsolnám, hogy szeressétek, amit csináltok, mert higgyétek el, hogy ez a befektetett munka nagyon megéri, és hát további jó munkát és sok sikert kívánok nektek! Ajánlanád másoknak is, hogy publikálják a műveiket? Az a baj, hogy nem tudom azt mondani, hogy nem, csak ajánlani tudom, és túlságosan. Köszönjük azoknak, akik nyilatkoztak nekünk, és mindenkinek, aki eljött. Ha a jövőben is szeretnétek tudni a Bagolyvárral kapcsolatos fontos eseményekről, kövessétek Facebook és Instagram oldalainkat.